Ez mi? Ez mi? Oly színes ez a hely. Ez mi? Sok fehér kis fehely. Ez mi? Hát nem hiszek a szememnek, ez álom, miből nem ébrednék fel. Mi ez? Ez mi? Ez mi? Itt van valami baj. Ez mi? Az utcán szól egy dal. Ez mi? A furcsa népek énekelnek egyre, olyan boldog minden ember, vagy talán az eszem mentem. Mi ez itt? Mi ez? Itt hógolyó a játék, és nem levágott fej. A gyerekek sem játszadoznak friss tetemekkel. Az ablakokra irekint virágot sző a jég, és csontjaimban érzem, hogy elönt a melegség. Ez mi? De jók, vagy öngy a pár felett, egy csók a harapás helyett. Na ne, most összegyűlve mesélnek, és közben pedig sül a kesztene. Mi ez? Ez mi? Hisz itt egy kis fenyőfa áll, bizarr, körötte áll a bál. De miért? Most feldíszítik, mind alul felül a fára égő sor kerül. Halomban édességhegyek, én nem hiszem, hogy tévedek, hiszen ez jó, de milyen jó, a vágyam itt valóság lesz. Mi ez? Mi ez? Itt bent a kölykök alszanak, de itt nincs szörny az ágy alatt, se rém. Ki innen őket zsákba dugva elraboljon, nincsen más, csak csendes éj. Mi vigyázz az álmunk. Mi ez? Itt nem álkonok kísértek a rémálmok mögött, az otthonokban láthatóan jóképp költözött. Itt sikoly helyett fülbe mászó szenevona szól, és sütemények illatára árad mindenhol. A fék vakít, én erre vágytam rég, noha itt nem éreztem még soha. Az űrmelyben nem tátongat, most megtelik, és nem telek be reggelig. Ez kell nekem, mit kell nekem, jaj, honnan legyen. Mi az a földön túli hely, amire rátaláltam én? Mondd, mi ez? Ez a karácsonyi dallamok házhoz szállítva.